A Bodrogközi Pácin 20 hektáros bárókertjének szélén áll a Mágócsi kastély. Ma múzeumként mutatja be többek között a korabeli életet, azt, hogy építtetői, majd későbbi tulajdonosai miként is töltötték itt napjaikat. A 16. században Mágócsi Gáspár építteti unokaöccsének, Mágócsi Andrásnak és feleségének, Alagi Juditnak a kétszintes kastélyt. Magyarország viszonylatában is egy nagyon nagyméretű késő reneszánsz nemesi kúriának tartjuk ezt a kastélyt, és az izgalmas az, hogy az évszázadok soráni átépítésekből kibontva helyre lehetett állítani hitelesen, és így a késő reneszánsz mintakincset azt bemutatjuk, és a berendezésében is hozza ezt a hangulatot. 1590-ben Alagi Ferenc tulajdona lesz a kastély. Ekkor kapja meg jellegzetes külső formáját az épület, a sgraffitós faldíszítéssel és a kvádерkövekkel armírozott, azaz megerősített falakkal. Ehhez az időszakhoz tartozik a két hatszögletű emeletes saroktorony vagy sarokbástya megépítése, az erődítése ennek a területnek, vagyis kőfallal, lőrésekkel, védőfolyosóval, kerek saroktornyokkal ellátott fallal övezik, amelyet még a déli oldalon farkasveremmel is védenek. A kastély késő reneszánsz stílusban úgy kell elképzelnünk, hogy pompázott, hiszen a sarok armírozása színes volt, vörös és szürke, az graffitó pedig fehér, illetve szürke színű volt, és a címerek is faragott kövek, reneszánsz ablakkeretek díszítették. A kastély fénykorát a 16. században élte, majd a rákövetkező évszázad inkább a viszontagságokról szólt. Sennyei család, aki az utolsó birtokosa ennek a területnek, megkapja, és ő átépíti. Természetesen akkor már a saját ízlésének megfelelően a 19-20. századot követően romantikus stílusban, szimmetrikusan, és a helyiségek, a folyosó, a fűtőberendezéseket kiosztását is teljesen megváltoztatja. 1987-től a Mágócsi kastély múzeumként mutatja be az egykor itt folyó életet. Az emeletre dekoratív lépcsőház vezet. Itt a díszes ebédlőt, az árnyékszékekkel ellátott hálószobát és a hétköznapi tevékenységre használt helyiségek korabeli képét láthatja a látogató. Az alsó szinten a kiszolgáló helyiségek voltak, amelyek ma a Bodrog-mente néprajzát mutatják be, és időszaki kiállításoknak adnak helyet. De megtekinthetők itt például Cinke Ferenc, Munkácsi Mihály díjas magyar grafikus és festőművész alkotásai is. ...2016-ban újra megnyitotta kapuit a látogatók előtt a tőketerebesi Andrássy kastély. A Dél-Zempléni Múzeumnak és a Kulturális Központnak otthont adó komplexum megújításának köszönhetően a kastély és az egykori lovarda is régi pompájában fogadja a látogatókat. Ehhez szervesen kapcsolódik az az angolkert is, amelybe kitűnően illeszkedett bele például egy várom vagy egy mauzóleum. A 19. század utolsó harmadában a botanika iránti érdeklődés egyre inkább előtérbe került, és így a parkban mind több egzotikus fát ültettek. A park a 19.-20. század fordulóján érte el fejlődése csúcspontját. Ma már méltó környezetet biztosít a kastélynak. A tájképi kert, a picturesque teremti meg egyedülálló módon a történelem különböző korszakai között a kapcsolódási pontot. Itt Terebesen megjelenik a rom, Parics ősivárának, a Perényi család ősivárának a romjaként, tehát itt nem műrom van, hanem egy igazi várrom jelenik meg a kertben, és megjelenik a táj a maga vadságában, de látjuk, hogy ebben a tájban utak, kialakított patak, tó jelenik meg, ami ugyanolyan mérnöki teljesítmény, mint a francia kert, csak hogy itt ez a mérnöki teljesítmény ez nem egyenes vonalakat eredményez, hanem fák között vezetett, fák között elvesző útvonalakat eredményez. Lényegében a táj és az emberi munka harmóniáját és összhangját teremti meg. A kertből azonban érdemes visszatérni az Andrássy kastély falai közé. A Dobó család ékszerei című kiállítás tovább gazdagítja az itt található tárlatok sorát.
2006-ban egyedülálló kincslelet került elő a Dobó-Ruszkai templomból. Szlovák régész kollégák megtalálták és feltárták Dobó Istvánnak és feleségének, Súlyog-Sárának a sírját. A sírban ékszerleleteket találtak, sírmellékletet, több gyűrűt, karkötőt találtak, díszítő elemeket, kiegészítő elemeket, illetve tőlem jobbra van egy rekonstruált pártaelem, ami szintén a megtalált aranyszálakból, illetve ezekhez az aranyszálakhoz tartozó rózsaboglárakból állítottak össze. Páratlan a kiállítás, mellettem látható falon egész pontosan lehet végigkövetni, hogy nem is 2 sírt, hanem igazából 5 sírt találtak meg, és ebből az 5 sírból tudták pontosan azonosítani Dobó István, illetve Súlyog-Sára sírját. A tőketerebesi Andrássy kastély, az itt található állandó és időszaki tárlatok, valamint az angol park egy egésznapos kikapcsolódást kínál valamennyi korosztály számára. Aki egy kis romantikára vágyik, annak fűzérradvány tökéletes úti cél. A közelmúltban megújított neoreneszánsz romantikus stílusban épült Károlyi kastély és csodálatos angol parkja a régió egyik gyöngyszeme. A kastély homlokzata és jellegzetes tornya, valamint belső terei Csipke Rózsika álmából felébredve lenyűgöző pompájában díszeleg. A 140 hektáros park több száz éves faóriásairól híres. Megtaláljuk itt a 250-300 éves tölgyeket, gyertyánokat, de a legnépszerűbb fa az 1721-ben ültetett gigantikus rákóczi-platán. A kastélyra már születnek tervek a 18. században, valamikor a 1720-as években már növénytársulások betelepítése történik, feltételezzük azt, hogy az első platánfákat valamikor 1721-24 környékén telepítik be ebbe a még nem igazán kertbe, hanem inkább csak egy vadas parkként funkcionáló területre, de az igazi építkezés majd Károlyi Ede gróf időszakában indul el, az 1870-es években. Ybl Miklós tervezi a kastélyt, és a kastélyhoz szervesen hozzátartozó parkot is, és ekkor valósítják meg azt a tájképi kertnek megfelelő park kialakítását, amiben ma már mindenki gyönyörködhet. A látogató különböző idősíkok között utazhat annak segítségével, hogy a kastély és a park együttesen különböző történelmi időszakokat idéz meg. A kastélyépület, amelyik tükrözi a 19. század második felének historizáló stílusát, és itt megint van egy nagyon furcsa időt, tehát hosszú történeti időket összekapcsoló magatartás vagy gondolkodásmód. A Károlyi család elkezd reneszánsz kőemlékeket gyűjteni. Itáliában vásárolnak, talán nevezzük úgy, hogy reneszánsz építészeti elemeket, és ezt a kastély interiőrjébe be is építik. Így gyakorlatilag ez a kastély, ami egy romantikus épület, a hozzá kapcsolódó angol parkkal, ami egy 18. századi angol parknak megfelelő kertkultúrát jelent, ki fog egészülni egy 15-16. századi itáliai reneszánsz elemmel, tehát gyakorlatilag itt több évszázad találkozik füzérradványban. A Füzérradványi Kastélypark 1975 óta országos jelentőségű természetvédelmi terület, és egyben Borsod-Abaúj-Zemplén megye legszebb és legnagyobb parkja. A történelmi tájkép az gyakorlatilag a 20. század vége óta védettnek számít, és az európai kulturális örökség egyik legfontosabb része. Azt ismeri el ezzel a törvényalkotó, akár ezeket a szempontokat, tudományos szempontokat is képviselő UNESCO, hogy a táj, ami évszázadok vagy évezredek során alakul, hordozza azt a kultúrát, amit egyes európai nemzetek a saját tájhasználatukban kialakítanak, és ez összességében mind szellemi örökség és mind tárgyi örökség is védendő. A kastély 2018-tól felújítás alatt állt, de 2021 őszén megnyitotta kapuit, és állandó kiállításoknak, kulturális eseményeknek ad otthont. A számos különlegességet magában rejtő festői környezet tökéletes helyszíne lett egy kis pihenésnek.
Mézhabarcsba rakott kőfalazat, megemelt lakószint, szűk ablaknyílások, erős nyílászárók. Ez a kép fogadja a látogatót Göncz főutcáján. Az úgynevezett huszita házak különleges kisugárzást kölcsönöznek a településnek. Ám nem csak kinézetükben érdekesek ezek a házak, hanem történetüket tekintve is. Az egyik múzeumnak átalakítva jól példázza azt, hogy a 15. században miként is használták erődítményként és lakóházként az épületet. Hát ez fantasztikus. Egy 3 irányba elágazó pincerendszerből jöttem éppen elő. Sajnos az évszázadok alatt ez az alagútrendszer, ez a járatrendszer betömődött, és igazából nem is tudom, hogy ezt megkísérelték-e valaha is föltárni, de képzeljék el, hogy Göncz városában számtalan ilyen alagútrendszerrel találkozhatnánk. Ahogy említettem, itt vagyunk Gönczön, az úgynevezett huszita háznak a pincéjében állunk. Az egész ház története fantasztikus, nagyon kevés ilyen erődített lakóház maradt fönn évszázadok hosszú során át. Fölöttem egyébként egy 19. századi mezővárosra jellemző, tiszta szoba, 3 osztatú szerkezetű ház került berendezésre, de ahol most állunk, ez lényegében a 15. századig mehetünk vissza időben. Hogyan is nézett ki? Gyakorlatilag ezt a házat, ezt nagyon kis létszámmal, ha tetszik, egy család is meg tudta védeni, a lakószint meg van emelve, a lakószintről lőrések nyíltak minden irányba, és hogyha az ellenség érkezett, akkor bezárkózva a házba, ezt viszonylag hosszú ideig tudták tartani, és az alagútrendszer, onnan éppen én az előbb érkeztem, az pedig arra szolgált, hogy a különálló házak között is megteremtse a kapcsolatot, sőt, adott esetben a menekülés útját is meghatározta ez az alagútrendszer. Kitől is kellett ennyire megvédeni ezt a területet? A történelem lapjain Jan Jiskra nevét olvashatjuk. Ami nagyon izgalmas, az pont a 15. századnak a közepe, az 1450-es évek, akkor tudnunk kell, hogy ez a terület Jan Griska, felső magyarországi főkapitány uralma alatt és hatalmában állt. Jiskra gyakorlatilag az első Habsburg uralkodónk Albert szolgálatába kezdte magyarországi pályafutását, zseniális hadvezér volt egyébként, egy Hunyadi Jánoshoz hasonló katona karaktert kell elképzelnünk, és hát ez az a korszak, ami a huszita hadviselés nagyon magas szintre emeli, tehát a gyors, mozgékony, erőtszerű szekerekkel harcoló huszita katonák lényegében nagyon gyorsan tudtak helyet változtatni, és nagyon nagy átütő erőt is képviseltek. Így lényegében Jiskra ezeket a huszita katonákat alkalmazta a hadviselésében, és amikor Hunyadi Jánosból kormányzó lesz, akkor Jiskra azt mondta, hogy ő továbbra is számára nem fontos, hogy itt most első Lászlót magyar királlyá választották, ő Erzsébet özvegy királynő és 5. László, a Magyarországon született egyetlen Habsburg oldalán áll, és az ő számára védi az országot. Lényegében teljes Észak-Magyarország Jiskra fennhatósága alatt állt. A kassai útvonal megvédésében fontos szerepük volt a huszita házaknak és a benne élőknek. Az épületben található tárlat bepillantást enged több helyi mesterség mindennapjaiba is. Ma Göncz főutcáján több ilyen huszita házat is találunk, többségének azonban szüksége lenne arra, hogy felújítással megmentsék azokat az utókornak. Ebben az esetben egy skanzen jellegű utcácska jöhetne létre.